Hát szervusztok, kedves barátaim! Hadd osszak meg most veletek valamit őszintén, és most csak magánemberként. Gondolom talán naivan azt hiszitek most rólam, hogy azért, mert tartalmakat gyártok, és a Szent Vasvári Rádióban főszerkesztőként műsort vezetek, hibátlan, magabiztos és tökéletes ember lennék. Ki kell, hogy ábrándítsalak benneteket? Ez sajnos nem igaz. Jó magam is ugyanolyan félelmekkel nézek szembe, mint ti. És ugyanolyan gyarló vagyok, mint bárki más. Mégis, mi ennek az úgymond higgadtabb, letisztultabb magabiztosságnak és a boldogságnak a kulcsa? Adj pár percet, és mindjárt elmesélem. A régmúltban nem volt sem mentorom, sem lelki kaucsom, de jobb emberré akartam válni. Önmagamtól nem tudtam az utat, és a hogyanokra sem a választ. Ám de idővel Jézus Krisztusba vetett hitem, és az ő tanításai és lelkitársai, úgymond barátaimmal és az elderekkel közösen megélt hit, azonban segített nekem ezen az úton. Szóval azt javaslom nektek, önöknek, hogyha Magyarország bármely településein is, nagyvárosaiban is találkoznátok az elderekkel és a sziszterekkel, soha ne szégyeljetek beszélgetni és kérdéseket feltenni nekik az Úr és az életetek személyes dolgaiban. Hogy miért? Mert a menny örvendezni fog a visszatérésünknek. Te is megkaphatod ezt a támogatást, csak kattints eme videó alatt látható linkre, hogy megtaláld a hozzád legközelebbi gyülekezetet az elderek és a sziszterek által.